Nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt az utolsó startképzés videóban, a hatodikban. Welcome back, everyone, to the last part of this introduction series. Here we are with the sixth video. És a hatodiknak, a befejező videónak a lehetőség, ami a kezedben van, címet adtam. And I gave the title, The Opportunity That You Have in Your Hands, to this last conclusion series video. Azért választottam ezt a témát, mert biztos vagyok abban, hogy ha te most kezded el ezt az üzletet, akkor ugye vagy egy érzelmi döntés alapján, vagy egy racionális döntés alapján csatlakoztál, de biztosan nem vagy képben, hogy mekkora is ez a lehetőség. I chose this title because I know that maybe you have joined for a positive feeling, for an emotional, it was an emotional decision, or maybe you thought about it, it was a motivated decision, but anyways, maybe you don't know what is the opportunity, the exact opportunity that you have in your hands. El kell, hogy mondjam, hogy én se tudtam, hogy mekkora ez a lehetőség, ami a kezemben van, amikor elkezdtem vele foglalkozni. I have to tell you that I myself did not know how big this opportunity was when I started. Tudtam, hogy a DX-en egy nagyszerű cég, tudtam, hogy a termékek fantasztikusak, de az, hogy 12 év múlva is egy ekkora lehetőség lesz a kezembe, ezt nem tudtam fölmérni akkor. I know that DXM was a great company, that it had exceptional product, but I did not know that in 12 years' time, I would have such a big opportunity in my hands. Tehát szeretném most neked megmutatni, hogy milyen óriás ez a lehetőség. So now I would like to show you how big this opportunity is. Tehát amikor elkezdesz ezzel az üzlettel foglalkozni, akkor nem árt, hogyha meghatározod, hogy mi a minimum célod. When you start working with this business, it is good that you set what your minimum goal is. Tehát itt konkrétan arra gondolok, hogy mennyi az az összeg, az a bónusz, az a havi bónusz, amit minimálisan szeretnél elérni ahhoz, hogy elégedett legyél. Concretely, I'm talking about what is the minimum bonus that you would like to reach every month. Természetesen rengeteg egyéb bevételed is lesz a pénzen kívül, rengeteg egyéb előnyt is fogsz kapni, de nagyon fontos, mivel ez egy üzlet, ezt tisztán kell látnod. Obviously, you will receive more income than that. This business has more advantages, but this is something that you should have clearly in your mind. Ez lehet ugye valakinél csak 300-400-500 euró, lehet, hogy valakinál 5000, lehet, hogy valakinál 50 000 euró. Maybe for someone it is just 300 euros, like 400 or 500 euros. For another person it can be 5,000 euros or 50,000 euros. Tehát legyen meghatározva, hogy mi az a minimum, amit szeretnél elérni pénzügyileg. So you have to set what is the minimum that you would like to reach financially. És hogyha üzletben gondolkozol, akkor erre kell fókuszálnod, ez kell a szemed előtt lebegjen, hogy ezt minél előbb el tud érni. And if you are thinking about a business, this is what you should have in front of you. This is what you have to reach in the quickest time possible. Gondolom nem okozok neked meglepetést, hogyha azt mondom, hogy a cél az nem egyenlő a tervvel. I think I'm not going to surprise you when I tell you that a goal is not a plan. De ahhoz, hogy ezt a célodat elérd, nagyon alapos tervezésre van szükség. In order to reach your goal, you have to have a very well detailed plan. Ugye a tervezésről már nagyon sokat beszéltem az előző videókban. I have talked a lot about planning in my previous video. Annyit szeretnék csak most elismételni, hogy nem mindegy, hogy hogyan használod föl a rendelkezésre álló időt. The only thing I would like to repeat is that it matters how you use the time that you have available. Annál gyorsabban tud elérni a célodat, minél jobban rendben van a fókuszod, és minél többet kihozol a rendelkezésre álló idődből. The better you focus, the faster you will reach your goal. So it is important how you use your time that you have available. Ugye mivel ez a te bónuszod nem csak abból fog jönni, hogy esetleg mennyi terméket adsz el direktbe, hanem a hálózatot forgalmából fog jönni. Your bonus will not come only from the products you sell directly, but from your network, the turnover of your network.
Ezért amire igazából hatással lehetsz a célod elérése érdekében az, hogy hány emberrel osztod meg ezt a üzleti lehetőséget. So something you can really control, influence, is that how many people you share the opportunity with. Tehát a lehető legrövidebb idő alatt minél több emberrel oszd meg ezt a lehetőséget. So share it with more people possible in the shorter time possible. Ugye, mivel nem vagyunk folyamatos kontroll alatt, nincs főnökünk, ezért nagyon könnyen tudunk hibázni. Since we are not constantly under control, we don't have a boss, it is very easy to make mistakes. Ezért néhány hónappal ezelőtt készítettem egy úgynevezett folyamatábrát, hogy megmutassam neked nagyon egyértelműen, hogy milyen lehetőségek vannak ebben az üzletben. So I prepared this type of schedule to show you what your opportunities are in this business. Tehát, hogyha megnézed ezt a folyamatábrát, nagyon egyértelműen és egyszerűen van bemutatva maga ez a lehetőség. If you take a look at the illustration that I prepared, the opportunity is presented in a very, very easy to comprehend way. Ugye, amikor csatlakozol a DXN üzlethez, a DXN-hez, akkor két lehetőséged van. When you join DXN, when you register, you have two options. Ugye döntetsz úgy, hogy üzletet építesz, és döntetsz úgy, hogy nem építesz üzletet. You can decide whether to build the business or not to build the business. Arra most nem szeretnék beszélni, hogy milyen lehetőségek vannak, hogyha úgy döntesz, hogy nem építesz üzletet, mert az nem ide tartozik, hiszen valószínűleg azért hallgatod ezt a videót, mert üzletet szeretnél építeni. I don't want to talk about the part when someone decides not to build a business, because if you are listening to this video, you probably want to build the business. Tehát, hogyha úgy döntesz, hogy üzletet akarsz építeni, akkor két opció áll előtted. So if you decide that you want to build the business, you have two options. Ugye az egyik, hogy alibi munkát végzel, a másik pedig, hogy valós munkát végzel. One is to do fake work, and the other one is to do real work. Ez ugye így nagyon egyszerűnek tűnik, és hát egyértelműen válaszolsz, hogy természetesen valós munkát végzek. I know this looks very simple, and you will answer, obviously I'm doing real work. Az én tapasztalatom azonban az, hogy a legtöbb embernek ott úszik el úgymond az üzlete, ott megy vakvágányra az üzlete, hogy csak azt hiszi, hogy valós munkát végez, de közben alibi munkát végez. But I had to tell you that most people are mistaken in their business and lose sight of their business because they think that they are doing real work, but in reality they are just faking work. Ugye a legtöbb ember ugye elkezd foglalkozni ezzel az üzlettel, és először ugye információkhoz szeretne hozzájutni, tehát elkezd tanulni. Most people who want to learn about the business, when they do the business, they want to learn, so they start to search for information. Ugye nagyon sok olyan üzletépítőt láttam, aki hónapokig tanult, és arra hivatkozással nem kezdte el az üzletépítés, hogy még nem tud mindent. I have seen many business builders who told me, who have been learning for months, and they told me their excuse for not building the business was, I still don't know everything, I have to learn. Tehát nagyon fontos nyilvánvalóan, hogy érts, hogy miről van szó, de azt kell, hogy mondjam, hogy ha ezt nagyon sokáig húzod, az inkább alibi munka. Of course, you have to understand what this is all about, but the more time you are spending only with this, the more I have to tell you that you just do fake work. Ugye, nagyon sok időt töltenek az emberek a számítógép előtt, és csinálnak különböző dolgokat, ami nem valós munka. People spend a lot of time in front of their computers, but that is not real work. Okay. Tehát, hogyha eredményeket szeretnél érni, akkor nagyon kiemelten kell fókuszálnod arra, hogy ne végezz alibi munkát. So if you want to see results, you really have to focus, you have to concentrate on not doing fake work. Emlékezz arra a mintára, amit az egyik előző videóban mutattam, hogy hogyan kell kinézni a naptáradnak. Remember the example I showed you in one of the previous videos of how your agenda should look like. Ja, tehát, hogyha beosztod, hogy ez az üzleti időm, akkor ott valóban valós munkát végez.
once you schedule the time you dedicate to business, in this time you really have to do real work. Ugye a sikered érdekében a valós munka az két részből áll. In order to reach success, real work has two parts. Ugye 90%-nak az idődben, minimum 90%-nak, ugye információt kell megosztanod. Minimum 90% of your time you have to dedicate it to share information. És 10%-nak kell lennie maximum csak az önfejlesztésnek, a tanulásnak. And only a maximum of 10% should be self-development or learning. Ugye ez nagyon fontos az önfejlesztés, de ez nem lehet több, mint 10%. Self-development is very important, but it cannot take more than 10% of your time. Tehát nyilvánvalóan, hogyha te 70%-ot vagy 50%-ot fordítasz az önfejlesztésre, akkor mondjuk az 50%-ból 40% az alibi munka. Obviously, if you're dedicating like 70 or 50% to self-development, then 40% of that is only fake work. Yeah, tehát monitorozd önmagad, láss, hogy mit csinálsz, hogyan telik az üzleti időd, és vedd észre a hibáidat. So keep yourself monitored and notice your mistakes, analyze what you are doing. Tehát, hogyha úgy gondolod, hogy neked az elején, főleg ez a 10% nem elegendő, akkor ezt tudod növelni az üzleti idődön kívül is. If in the beginning you think that this 10% for you is not enough, then try to increase it outside of your business time. Mondom konkrétan, hogy mire gondolok. I will tell you concretely what I'm talking about. Ugye, valószínűleg még van egy munkahelyed, és csak részmunkaidőben csinálod ezt a feladatot, és arra a munkahelyre neked el kell jutnod minden nap. Probably you still have a day job and you are doing this only part-time, and every day you have to get to this workplace. Ugye a legtöbben a munkába járással oda-vissza fél órától akár 2 óráig terjedő időt töltenek. People spend a lot of time arriving to their workplaces and then returning home. It can be from half an hour up to 2 hours daily. Ami egy abszolút használhatatlan idő, hiszen nem tudod az üzletet építeni. Which is absolutely useless time because you cannot use it to build the business. Viszont kiválóan használhatod önfejlesztéssel. But you can perfectly use it for self-development. Ugye az okostelefonodra le tudod tölteni például ennek a videónak a hanganyagát. You can, for example, download the audio of this video to your smartphone. Ugye, hogyha ezt nem tudod, hogy kell megtenni, akkor írd be a YouTube-ba, és a YouTube megadja rá a választ. If you don't know how to do it, then just look it up on YouTube and you will find the answer. Tehát minden képzési anyagot, akár nyomtatott, akár audioanyagot le tudsz tölteni a telefonodra, és a munkába járás közben ezt tudod hallgatni, tudod olvasni. You can download both written material, both audio material to your phone, and while getting to your workplace, to your day job, you can listen to it or you can read it. És már is több idő áll rendelkezésedre az önfejlesztésre, a tanulásra. And all of a sudden, you have more time for self-development. És nagyon lényeges, 90%-ba információ megosztás. And I would highlight it. 90% should be sharing information. Szeretném szintén elismételni a legkritikusabb pontot ezen a területen. I would also like to repeat the most critical point in this area. Itt vagy ebben az üzletben, nagyon világosan látod a célod, mindent tudsz az üzletről, és mégsem csinálod. You are here in this business. You know your goal very clearly. You know everything about the business, but you are still not doing it. Mégsem csinálod 90%-ba, hanem inkább különböző alibi tevékenységeket találsz ki. You are not doing it the 90%. You are inventing fake work. És ennek az az oka, valószínűleg, nagyon nagy valószínűséggel, hogy nem igazából szereted csinálni az információ megosztás részét.
And probably the reason of this is that you don't really like the part of sharing information. Ezért nagyon lényeges, hogy találd meg, hogy hogyan tud ezt nagyon élvezni az információ megosztás részét, mert hogyha rájössz arra a tematikára, rájössz arra a módszerre, ahogy ezt tudod élvezetesen csinálni, akkor már nem fog jelenteni számodra problémát, hogy ezt 90%-ban csináld. And this is why it is very important that you find the way you enjoy sharing information, because once you have it figured out, you will enjoy sharing information and it won't be a problem for you to dedicate 90% of your business time to it. Okay. És nyilvánvalóan, hogyha ezt a tevékenységet végzed, akkor előbb-utóbb kialakul alattad egy hálózat, tehát lesz egy csapatod, amit támogatnod kell. And obviously, if you are doing it, sooner or later, you will have a network under yourself, which means that you will have a team that you have to give support to. És akkor nyilvánvalóan az arányok egy nagyon-nagyon picit változnak. And then the percentages will change a little bit. Ugye a 10% az marad az önfejlesztésre, tanulásra. The 10% that you dedicate to self-development or to learning will stay. 20% kerül át a hálózatodnak a támogatására. 20% goes to giving support to your network. És amíg nem ér el a Krónambaszador szintet, addig mindig 70%-on kell lenni minimum az információ megosztáson. And until you are not a Crown ambassador, 70% is what you must dedicate to share information. Ugye beszéltem, mint óriási veszélyforrásról, az alibi munkáról. I talked about fake work as a big danger. It's a big source of danger. De még ennél is nagyobb hibázási lehetőség a hálózat támogatásának nagyobb százalékban történő menedzselése. But an even bigger source of danger is if you dedicate more than 20% of your time to giving support to your network. Tehát a legtöbb sikeresnek tűnő vezető itt bukik el, hogy nem 20%-ban támogatja a hálózatát, hanem mondjuk 80%-ban vagy 90%-ban. Most business builders make this mistake. They don't give 20% of the time to support the network, but 80%. És ebből a szempontból azt kell, hogy mondjam, hogy ez is bizony alibi munkának minősül. And regarding this, I have to tell you that this is also just faking that you are working. Tudod automatizálni a folyamatokat, ahogy az előző videóban beszéltem róla, tehát a 20% bőven elegendő. You can automatize the process, as I told you in a previous video. So 20% is enough. It has to be enough. Tehát a te passzív jövedelmed az ebből a zöld dobozokból fog érkezni, amennyiben ilyen arányban használod. So your passive income will come from these boxes that you see highlighted with green on the screen if you are dedicating the right percentage of your time to the activities. Oké, tehát nem elég csak beírni a naptáradba a rendelkezésedre álló üzleti időt, azt is kontrollálnod kell, hogy ebből melyik rész lesz a 70%, melyik a 20, melyik a 10. So it is not enough to schedule your business time, the time that you will dedicate to the business. You also have to highlight what you are going to dedicate. Where is that 70%, where is that 20%, and where is that 10%? Nyilvánvalóan ezek az arányok a realitásnál maradva gyakran elmozdulhatnak, de havi átlagban meg kell tartanod ezeket az arányokat. Obviously, these proportions daily can change, but talking about an average, a monthly average, you have to keep these proportions, these percentages. Tehát külön diára is felírtam, hogy arra szeretnék kérni, hogy ne végezz alibi munkát. So I would like to ask you, as you see on the screen, I dedicated the screen to this, please don't fake that you are working. Tanuld meg magad monitorizni, és észrevenni azt, hogy hol végzel alibi munkát, min kell változtatnod, hogy tudod növelni a fókuszodnak a hatékonyságát. So learn how to supervise yourself and see where you are making mistakes and how you can increase the efficiency of your activity. Yeah, nagyon sokan képesek másban keresni a hibát, holott a hiba az ő készülékükben van.
many people tend to look for the mistake in someone else, where the mistake is in their own self. Ugye, tehát panaszkodnak rá, hogy nem keresnek elég pénzt, holott csinálják ezt az üzletet. They claim that they don't make enough money, but they are doing the business, they claim. Én azt javaslom neked, hogy önmagaddal szemben legyél őszinte. But I would suggest that you are being true and honest with yourself. És nézd meg, hogy mit csináltál a múlt héten, egész héten, nézd meg őszintén, és tedd fel magadnak a kérdést, hogyha a saját főnököd lennél, mennyit fizetnél magadnak ezért a heti munkádért. So take an honest look at what you had done the previous week and ask yourself the question. If you were your own boss, how much would you pay yourself for the work that you've done this week or the previous week? Mert hogyha valóban megvizsgálod teljesen őszintén, hogy mit csináltál az elmúlt hetekben, az elmúlt hónapokban, akkor egyértelműen látni fogod, hogy miért ennyi a bónuszod. Because if you honestly overlook at your activities, you will see why your bonus is what it is. Oké, tehát miután megbeszéltük és összegeztük most itt a végén, hogy mi a helyes hozzáállás az üzletedhez, hogyan tudod megvalósítani a céljaidat, most nézzük, hogy miért is óriási lehetőség ez. So now that we have summarized what the right attitude is, how can you get to your goals? Let's see the opportunity. Okay. Az első ugye, hogy egy olyan lehetőséget kaptál a kezedbe, amiben nem kell pénzt belefektetned. First of all, the opportunity that you have in your hands is an opportunity where no investment is required. Viszont az elérhető maximális nyereség az korlátlan. But the money you can make with it has no limits. Okay. Tehát, hogyha akarsz, tudsz ezzel az üzlettel keresni, havonta akár 100 000 eurót is. The profit has no limit. If you want to, you can make even 100,000 euro per month. Úgyhogy semmit nem fektettél bele, csak a munkádat. Without having invested anything into it except for your work. Nem érhető el más legális lehetőség, ami ugyanezt tudja. There are no other legal possibilities, opportunities that can offer the same thing. Tehát egyetlen egy dolgot tudsz veszíteni ezzel az üzlettel, ha csinálod, azt az időt, amit ráfordítottál. So there is only one thing that you can lose in this business if you are doing it. The time that you invested into the time that you dedicate to it. És én azt sem tudnám ilyen kidobott időnek nevezni, hiszen rengeteg tapasztalattal gazdagodtál. And still, I wouldn't call that wasted time because you have learned a lot. You have acquired a lot of experiences. Amennyiben megfelelő céget választasz, megfelelő marketingtervvel, akkor a hozadékod a valós passzív jövedelem lesz. If you choose the right company with the right marketing plan, then your profit will be a real passive income. Ugye a legtöbben azért kezdenek el network marketinggel foglalkozni, mert passzív jövedelmet szeretnének. Most people start to do a network marketing business because they want to have a passive income. És ugye a passzív jövedelmet nagyon sokféle módon lehet definiálni. Az én megfogalmazásomban a passzív jövedelme a következőt jelenti. There are many ways to define passive income. In my definition, it goes like this. Folyamatosan van pénzügyi bevételed, attól függetlenül, hogy erre az adott pillanatban már bármilyen hatással lenned kellene. I constantly have a financial income without having an influence on it in every minute. Tehát akkor is megkapod ezt, hogyha semmilyen aktivitást nem fejtesz ki. I receive it even if I don't make any kind of activity. Ugye a DXN-nél meg kell vásárolnod azt a minimum pontértéket havonta, és ennyi. És semmilyen üzletépítési aktivitást nem kell kifejtened, akkor is megkapod a hálózatot forgalma után járó jövedelmet.
In the exam, you have to make your purchases for that certain amount of points every month. But then, even if you don't have any type of business building activity, you receive your passive income. Én nagyon sok marketing tervet megvizsgáltam, nagyon sok cégnél, nagyon sok vezetőt láttam, akik folyamatosan a passzív jövedelemről beszélnek. I have studied many marketing plans. I have listened to many business builders who talk constantly about passive income. De mégis folyamatosan aktívak. Folyamatosan csinálniuk kell valamit, mert másképp esetleg visszaesnek a kvalifikációban. But they are constantly doing it. They constantly have to have an activity because otherwise they could even risk losing their business status. 2016-ban, amikor hazajöttünk Törökországból, és ugye egy nagyon fáradtságos időszakon voltunk túl a török piac megnyitásán, akkor úgy döntöttünk, hogy pihenünk egy kicsit. In 2016, when we came back from Turkey and we had a very hard period behind us because we were opening the Turkish market, we decided to take a break. Tehát nagyon fáradtak voltunk fizikai értelemben, szellemi értelemben is, és több mint egy évet pihentünk. We were both physically and mentally tired, so we decided to rest for a year. És igazából az üzletünk nem igényelte azt, hogy aktívak legyünk, és a jövedelmünk nem csökkent, hanem növekedett. And basically our business didn't require us to be active and our profit was increasing. Ugye? Csak azért kezdtem el újra foglalkozni, mert nagyon szeretem ezt csinálni, és nagyon unatkoztam a végén már. The reason why I turned back to business and started to do it again it was because I was really missing it. And in the end, I started to feel very bored. Tehát a cég, a marketing terv nem várja el tőlünk az aktivitást. The company and the marketing plan don't require our activity. És ez nem csak krónambaszador szintre igaz, ha te csak egy sima gyémánt vagy, és azt mondod hogy magadnak, hogy nem, én elértem azt a minimum célt, amit kitűztem magamnak, és én a jövőben nem akarok dolgozni, akkor azon a szinten megmaradsz, és a hálózatod után kapod a forgalmat, a jövedelmet. But it is not true only for a Crown ambassador. You can be maybe only at the star diamond level and you say, I have the minimum that I wanted to have and I'm not going to be active anymore. Still, every month you will receive your bonus from the turnover of your network. You will still have your profit. De a valós passzív jövedelem, tényleg az aktivitás nélküli passzív jövedelem, az nem jöhet mindenféle marketing tervből. But really passive income, the one with activity cannot come from the market plan. Tehát ez egy nagyon nagy félreértés, és nem mindig értik az üzletépítők, hogy kizárólag milyen típusú marketing tervből jöhet a valós passzív jövedelem. And there's a huge misunderstanding regarding this point, and because business builders don't understand from what kind of marketing plan can passive income Ugye come. a passzív jövedelem az ugye elsősorban a fogyasztóktól jön, azoktól a fogyasztóktól, akik a termék miatt vásárolják a terméket, és nem az üzleti lehetőség miatt. Passive income first comes from the consumers, people who buy the product for the product and not for the business opportunity. Hoztam egy nagyon egyszerű ábrát, ami szerintem a legjobban tudja érzékeltetni, hogy hogyan is működik a valós passzív jövedelem. I have a very simple illustration for you that can show you how real passive income really works. Természetesen az ábrán látható vonalak, tehát nyíllal jelölt vonalak, azok a zöld és a piros vonalra gondolok, azok nem mindig ilyen egyenesek, de a tendencia az egyértelmű. Obviously, the lines with the little arrows that you see on the slide, the green one and the red one, are not always this straight, but you have to take a look at their tendency. Okay. Nézzük először a piros vonalat. A piros vonallal jelöltem a befektetett munkádnak a mennyiségét.
Let's see first the red line. This is the quantity of your invested work. Tehát, hogyha megnézed a vízszintes idővonalat, akkor az elején a munkabefektetésének a mennyiség az óriási, If you take a look first at the horizontal line, which is your time, you will notice that in the beginning, the work that had to put into the business is big. viszont nyilvánvalóan, hogyha megnézed a zöld vonalat, ami a bónuszodnak a mennyiségét mutatja, az semmi. And if you observe the green line, which is the amount of your bonus, it is nothing. Tehát nagyon keményen dolgozol, viszont nincs anyagi eredménye. You work very hard, but still there is no financial return. Lehet, hogy azt érzed, hogy hát ez nem igazságos. Maybe you feel like it is not right. Ez ugye azért van így, mert a te jövedelmed az nem a te saját direkt aktivitásodból származik, But this is because your income will not come from your personal activity, hanem a hálózatod forgalmából. but from the turnover of your network. És ugye akkor még nincs hálózatod. And you still don't have a network. Csak osztod az információt, és még csak éppen most alakul ki, most jönnek be még csak az első direkt munkatársaid. You just keep sharing information, and your first direct downlines are just coming into your business. Viszont, hogyha ezt folyamatosan teszed, akkor ugye a hálózatod növekszik, és mivel egyre nagyobb a hálózatod, egyre kevésbé vagy rá hatással, direkt munkával. But if you keep doing it, your network will become bigger, and you will have less influence on it with direct work. Tehát igazából, hogyha neked van egy direkt vezetőd és az alatt van egy csapat, akkor annak a munkájára már sokkal kevésbé vagy hatással. So if you have a direct leader who has a team under himself, you will have little influence on their work. Tehát meg tudod tenni azt, hogy a befektetett munkád mennyiségét folyamatosan csökkented, viszont ennek ellenére a jövedelmed nő. So it can happen that you invest less work, you can decrease the amount of work that you invest in it, but your income will increase. Hiszen például, hogyha már csak van egy minimális, egy 1000 fős hálózatot például, akkor nyilvánvalóan nem lehetsz hatással arra, hogy mind az 1000 ember mennyi terméket vásárol minden hónapban. Let's say that you have a kind of a minimum network with 1,000 people in your network. You cannot control how much product each and every of these 1,000 members are purchasing. De ők akkor is vásárolni fognak, amikor te nem csinálsz semmit, mert ők azért vásárolnak, mert a termék jó. But they will keep on purchasing the products even without you because the products are good. És a végén ugye van már egy óriási hálózatod, akik teljesen önállóak és teljesen önállóan dolgoznak, és csak azt látod, hogy a bónuszod folyamatosan növekszik. And in the end, you will have a huge network and you will just see that your income is increasing. Mert alattad vannak olyan emberek, akik még nem érték el a céljaikat, és akik önállóan tesznek azért, hogy elérjék. Because under yourself, you have people working independently. You have people who still have not reached their goals and they are going to work independently from you on reaching these goals. De a te bevételed az ugye a teljes hálózatodnak a forgalmából érkezik, ezért tud folyamatosan emelkedni. But your income comes from the turnover of your whole network. This is why it is going to increase. Tehát csak az olyan típusú marketing tervek tudják a passzív jövedelmet, amik nem a direkt eladást ösztönzik, hanem a hálózatnak a fejlesztését. So only those marketing plans can guarantee you passive income that are concentrated on building your network and not just pushing direct sales. Ugye? Lehet, hogy te is láttál már olyan lehetőségről beszélni embereket, akik azt mondták, hogy nem, nálunk már a következő hónapban rengeteg pénzt kereshetsz. And maybe you have also met people talking about other business opportunities who tell you, no, with us you can make money just the next month. Hogyan lehetséges ez?
that you can make money already in the next month. How is it possible? Ugye, nagyon egyszerűen az ő marketing tervük az a direkt értékesítést támogatja, ösztönzi elsősorban. Very easily, they have a marketing plan that is incentivizing direct sales first of all. Tehát az árésben a disztribúcióra szánt összegek az elsősorban a direkt értékesítőnek vannak kifizetve. So the profit that is directed to distribution comes basically from direct sales. És ugye ennek az lesz a következménye, hogyha az illető csökkenti az aktivitását, magyarul nem ad el, akkor sokkal kevesebb pénzt tud kapni a hálózatának a forgalmából, hiszen a cég ezt már kifizeti a direkt értékesítő szinten. And if a person has less activity, meaning that he or she is selling less products directly, they will see a drop in their income because that is destinated to other distribution. És az ilyen típusú marketing tervekben ugye nagyon könnyű az elején pénzt keresni, viszont nagyon-nagyon kicsi az esély a valós, nagy összegű passzív jövedelemre. And with this kind of marketing plans, you can make big money in the beginning, but there are no opportunity of growth in the long term. Ugye van néhány kivétel, ahol a termék nagyon nagy mértékben túlárazott. There are a few exceptions for that. There are products that are very, very overpriced. Ugye, tehát hogyha egy cég azt állítja magáról, hogy a termék árának akár a 80%-át is ugye visszaforgatja a marketing tervbe, akkor azt lehet mondani, hogy ez a termék nagyon-nagyon túlárazott. For example, if a company says that they are reinvesting 80% of the product price in the marketing plan, then I have to tell you that that product is really overpriced. És az ilyen vállalkozások, az ilyen cégek azok nem lehetnek hosszú életűek, és ez miatt nem is tudják a passzív jövedelmet. But these enterprises don't live long and they cannot guarantee a passive income. Hogyha megvizsgálod azokat a cégeket a network marketing iparágában, akik több mint 25 éve itt vannak a piacon, akkor egyik sem fizet vissza tehát egyik sem fizet vissza 80-70-60%-ot. If you take a look at the companies, the enterprises that are here in this industry for more than 25 years, you will see that none of them are paying back the 80 or the 70 to 60%. Nyilvánvalóan ehhez kell egy bizalom is a részedről a cég felé. Obviously, in these cases, you also need to have trust in the company. De a DXN esetében ez a bizalom megtérül. But in DXN, this trust will pay back. Hiszen egy nagyon stabil háttérrel rendelkező cégről van szó, ami ugye már több mint 27 éve a piacon van. Because this company has a stable background and it is operating in this industry, has been operating for more than 27 years. És én nagyon hiszek abba, hogy amikor ezt az üzletet építjük, akkor nem egy generációs üzletet építünk, hanem a gyermekeink, az unokáink, sőt tovább is fognak részesedni abból a passzív jövedelemből, amit mi most megtermeltünk. And I truly believe that the business that we are building today, we are building business for generations, for all children, grandchildren, and maybe even longer. They will enjoy the benefits of this real passive income. Hiszen ugye ez az üzlet, ez automatikusan ugye örökölhető, tehát átszáll az utódokra. Because this business can be inherited by your children. It is in an automatic way, it can be inherited. Oké, tehát nagyon fontos, hogy megtanuld értelmezni ezt az ábrát, és ne esd úgymond kísértésbe egy jó ajánlattól, és lásd, hogy honnan van a passzív jövedelem. So it is very important that you understand this illustration and that you don't fall into temptation with another opportunity and you see the differences. Ugye, tehát nyilvánvalóan a passzív jövedelemen kívül van nagyon sok egyéb hozadéka egy ilyen típusú üzletnek, ami fontos az emberek számára. Obviously, beyond passive income, there are many other things in this kind of business that are important for people. Ugye, az egyik ilyen az elismerés.
One of these is recognition. Azt gondolom, hogy a network marketing iparág az, ahol erre nagyon figyelnek a cégek, és maximálisan elismerik a munkatársak eredményét. I think that the industry of marketing is one industry that pays a lot of attention to recognition, and they really recognize the hard work of their business builders. Tehát ez az a típusú üzleti modell, ahol nem számít, hogy kinek az ismerőse vagy. This is a type of business where it doesn't count who you know, the people that you know. Oké, tehát nem számít, hogy honnan jöttél, kizárólag az számít, hogy itt milyen eredményt teszel le az asztalra. It doesn't matter where you come from. The only thing that counts is the results that you show. És a legkisebb eredményettől fogva a cég mindig elismer az. És erre ugye egy kidolgozott rendszer van, ugye a karrierszintek. And you will receive recognition from the minimum results on, and the company paid a lot of attention to that. This is why we have different career levels. Ugye, 12 éve vagyunk ebbe az üzletbe, és kevesebb mint 5 év alatt értük el a Crown Ambassador szintet. We have been in this business for more than 12 years, and we made it to Crown Ambassador in less than 5 years. Tehát több mint 7 éve vagyunk Crown Ambassadorok. So we are Crown Ambassadors. We've been Crown Ambassadors for more than 7 years. És leírhatatlan az a tisztelet, az elismerés, az a szeretet, ami a pozíciónkból adódóan is felénk irányul. And there are no words to describe the recognition, the love that we receive due to our position. Ugye a következő előny tulajdonképpen, nem elhanyagolható előny, ami ugye ezzel a típusú üzlettel jár, az a rengeteg utazás. The next advantage that we have to talk about coming from this opportunity are the trips. Ugye azon kívül, hogy minden évben jár egy jutalomutazás a sikeres munkatársaknak, and there is an incentive trip for the successful business builders every year, and beyond that, azon kívül, hogyha sikeres vagy, akkor rengeteg helyre hívnak. if you are successful, you will be invited to many places. Ugye, több mint 50 országba jártam az elmúlt 12 évben a DXN-nel. In the past 12 years, I have visited more than 50 countries with DXN. És fantasztikus élményekbe volt részem. And I had fantastic experiences. Olyan élményekbe, amit pénzzel nem lehet megvásárolni, hiába vagy te egy gazdag turista. Experiences that money cannot buy, even if you are a rich tourist. Olyan tapasztalatokkal gazdagodtam, amik egész életemben nem fognak kísérni. I have been enriched with experiences that will last my whole life. Úgy tudnám ezt a legszemléletesebben megfogalmazni, hogy én azt gondolom, hogy az elmúlt 12 évben én nem 12 évet éltem, hanem ennél sokkal többet. The best way to describe it would be if I told you that in the past 12 years I had not lived 12 years, but much more than that. És ezt nem érhettem volna el a DXN lehetőség nélkül. And I couldn't have lived it without the DXN opportunity. De azt gondolom, hogy van egy sokkal fontosabb eredménye is ennek a tevékenységnek, mint a pénz, az elismerés vagy az utazások. But I think that there is something even more important than money, recognition and traveling. És ugye ezt tudnám pozitív visszajelzéseknek is nevezni, de talán jobban illik rá a hála szó. I could call it positive feedback, but maybe the word gratitude describes it better. Ugye, tehát hála azoktól az emberektől, akiknek vagy közvetlenül, vagy közvetve megmutattuk ezt az üzletet. Gratitude coming from people to who we directly or through others showed the opportunity to. Hála azért, mert megváltozott az életük. Gratitude because their lives had changed. Ugye nagyon sokszor tévednek, és azt mondják, hogy mi változtattuk meg az életüket, de ez nem igaz, ők változtatták meg a saját életüket, mi csak egy információt osztottuk meg velük, amivel ezt meg tudták tenni. Very often they are mistaken and they say that we changed
their lives, but it's not true. They changed their own lives. The only thing we did was showing a possibility. De mégis ez a legnagyobb előny, azt gondolom, ez a legfantasztikusabb érzés. But still, this is the biggest advantage. This is the best feeling. Okay, tehát amikor odajönek emberek, és hálásak azért, hogy el tudták kezdeni ezt az üzletet. Hálásak azért, mert meggyógyultak valamilyen betegségből. Én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb hozadéka ennek az üzleti tevékenységnek. When people come to you to express their gratitude because they are doing the business or because they have recovered from a health problem, and this is the biggest result of this work. És hogy érezd ezt a hálát, ehhez nem kell akár gyémántnak se lenned. Elég csak, hogyha megosztod ezeket az információkat, és már az a néhány ember, akivel megosztottad, jönni fog, és nagyon hálás lesz neked. And to feel this gratitude, you don't even have to be a star diamond. It is enough to share the opportunity to a few people. And if these few people come back to you expressing gratitude, you will feel this emotion. Számomra nagyon, nagyon fontos volt ennél az üzleti modellnél, hogy az eredmények között ott lehet, hogy felelősségmentesen tudsz élni. For me, it was very important with this type of business that one of the results would be being free from responsibility. Yeah. Nagyon sok emberen nagyon erős a nyomás, hiszen felelősséggel tartozik másoknak a munkájában. Many people feel pressure because they are responsible. They have responsibility in the eye of other people regarding their work. Ugye lehetsz egy sikeres vállalkozó, akinek az üzlete nagyon jól működik, de akkor vannak alkalmazottjaid, és felelősséggel kell, hogy legyél irántuk. You can be a successful entrepreneur, but then you have your employees, and you are responsible for these people. Ugye semmi sem állandó, és folyamatosan új kihívások vannak, és rajtad nagyon-nagyon nyomás, hogy az, amit felépítettél a vállalkozásodba, az továbbra is jól működjön. Nothing is constant. There are many new challenges, and it is your responsibility that what you have built up in your business, in your enterprise, stays like that. Azt kell, hogy mondjam, hogy a network marketingben, ha jól csinálod, akkor ilyen nincs. I have to tell you that in network marketing, if you are doing it right, there is no such thing. Ugye, megosztottam az információt, nyilvánvalóan támogatom a hálózatomat, de mindenki a saját üzletét építi, mindenki a saját üzletért felelős. I have shared the information, and I obviously give support to my network, but everyone is responsible for his or her own business. És itt inkább az üzleti szót az aktivitásra értem, tehát a saját aktivitásáért felelős. And by the word business, I mean activity. Everyone is responsible for his or her own activity. És a hálózatom tagjai tőlem teljesen függetlenül vásárolják meg nap mint nap a terméket. And the members of my network buy the products every day independently from me. Tehát a tapasztalatom az, hogyha van egy passzív jövedelemed, akkor azt érzed, hogy igazából szabadon, felelősségmentesen tudsz élni, mert minden működik tőled függetlenül. So if you have a passive income, you can have the feeling that everything is working independently from you and you are free from responsibility. És itt érkeztünk el az utolsó ponthoz, ami a legjobb érzés, mint ennek az üzleti modellnek az eredménye, a szabadság. And this is where we arrive to the last point, which is the biggest result of this kind of business, which is freedom. Tehát ez a legfantasztikusabb érzés, hogyha szabadnak tudod érezni magadat. This is the best feeling if you can feel that you are free. És én a szabadságot most nem pénzügyi oldalról közelítem meg, hanem az idő oldaláról.
And I'm not talking about freedom from the financial point of view, but I'm talking about it from the time point of view. Amikor nem számít az, hogy milyen nap van ma, nem számít, hogy ez most hétvége vagy hétköznap, mert minden nap egyforma. When it doesn't matter what day it is today, if it is a weekday, if it is weekend, because every day is the same. Mert én osztom be az időmet, én döntöm el azt, hogy csinálok-e valamit, vagy nem csinálok valamit. Because I can decide how to schedule my time. I can decide if I want to do something or if I don't want to do anything. Én döntöm el azt, hogy reggel akarok valamit csinálni, vagy este. I can decide if I want to do that thing in the morning or in the evening. És ezt azért tehetem meg, mert a jövedelmem az nem az én direkt aktivitásomtól függ már. And I can do it because my income does not depend anymore on my direct activity. Ugye ez lehet adott esetben egy kicsit furcsa, különös érzés is, hogy bármit csinálok, már nem tudom olyan szinten befolyásolni a jövedelmeknek a nagyságát. It can be kind of a weird feeling that whatever I do, it doesn't matter what I do, I cannot influence on the amount of my income. És ugye, hogyha az időbeli szabadságról beszélünk, akkor nagyon sok mindenre van lehetőséged. And talking about time freedom, you have the possibility to do many things. Hogy meséljem el a saját történetemet, amire én úgymond a legbüszkébb vagyok. Let me tell you my own story, something I'm very proud of. Nyilvánvalóan azt gondolom, hogy egy embernek a legfontosabbak a szerettjei, a családja. Obviously, I think that for a person, the most important thing is family, their loved ones. És ugye van 2 kisgyermekünk is a 4 nagy mellett, és valami nagyon különlegeset, valami csodálatosat tudok neki adni azáltal, hogy szabad vagyok. And besides our 4 grown-up adult children, we have 2 small children, and I can give them something wonderful. Őszinte leszek, egy kicsit önző is vagyok ezzel kapcsolatban. I will be honest, I'm also being a bit egoistic regarding this. Ugye, mikor elértük a passzív jövedelmet, és láttuk, hogy már a hálózatunk teljesen tőlünk független is tud működni, When we reached passive income and we noticed that our network can work even without us. és ugye valóban akartam érezni annak az igazi szabadságnak az érzését, de egy ok miatt mégsem tudtam. And I really wanted to feel that freedom, but there was a reason why I could not enjoy it. És ennek az oka az volt, a konkrét oka az volt, hogy az egyik gyermekünk akkor már iskolás volt. The concrete reason for this was that one of our children was already attending school. És minden reggel föl kellett kelnem, és el kellett őt vinnem az iskolába. And every morning I had to wake up and take her to school. Amivel igazából 2 problémám volt. With which I had I had 2 problems. Az egyik problémám az volt, hogy nem mondhattam azt, hogy szabad vagyok, hiszen nem én osztottam be az időmet, minden reggel el kellett vinnem az iskolába. First of all, I could not say that I was free because I was not. Every morning I had to take her to school. A másik problémám pedig az volt, hogy láttam, hogy maga az iskolarendszer a mai világban, tehát én most az alapfokú oktatásról beszélek, egyáltalán nem hatékony. The other thing was that I noticed that school, I'm talking about elementary school, in today's world is not very efficient. És ez nem a pedagógusoknak a hibája, hanem magának a rendszernek a hibája, hogy nem követte a világ változását azzal a sebességgel, amivel kellene. And it is not the teacher's fault. It's the fault of the educational system which did not follow the pace of how the world is developing. Ma már minden elérhető az interneten, sokkal magasabb szinten, mint egy adott osztályteremben. Today, everything is available on the internet, even at a higher level than at school. És ugye az iskolában az idő nagy része sajnos a számonkéréssel töltődik, és a fegyelmezéssel.
And at school, they waste a lot of time with interrogation and with education of the child in the behavior. És hoztunk egy döntést a feleségemmel, és azt mondtuk, hogy hát nincs szükségük a gyerekeinknek arra, hogy iskolába járjanak. And my wife and I made a decision. All children do not necessarily have to go to school. Tehát a legkisebb gyermekem soha nem járt iskolában. So my smallest child has never attended school. A másik is igazából csak két és fél évet. And also even the bigger one had attended it only two and a half years. És ezt azért tudtuk megtenni, mert szabadok vagyunk, ez nem pénzkérdése. And we could do it because we are free. It is not a question of money. Mert a gyerekeinkkel tudjuk tölteni az időnket, és nem kell őket beadnunk minden nap az iskolába azért, hogy mi el tudjunk menni a munkahelyünkre. Because we could spend our time with our children. We did not have to take them to school every morning, so we could go to our workplaces. És ők szintén szabadon itthon tudnak tanulni a saját időbeosztások szerint. And they can study freely here at home in their own pace. És ugye amit az oktatási rendszer megkövetel tudásszintet, igazából így szabadon sokkal rövidebb idő alatt, heti néhány óra alatt el lehet sajátítani, hiszen nincs számonkérés, nincs fegyelmezés. And by doing this, they fulfill the requirements of the educational system in a shorter time, in just a few hours a week, because we don't waste time with interrogation and with behavioral issues. És ugye rengeteg szabad idejük van arra, hogy azzal foglalkozzanak, amivel szeretnének, és olyan képességeiket fejlesszék, amiket szeretnének fejleszteni. And they have a lot of time to dedicate to what they really like doing and to develop the skills that they want to develop. És ezt hangsúlyozom, ez nem pénz kérdése. And I want to underline, it is not a question of money. Ez a szabadság kérdése, hogy van a szabad időnk a gyerekekkel lenni. This is the question of freedom. We have free time to be with our kids. Tehát erre a hozadékra, erre a nyerességre, erre az eredményre vagyok a legbüszkébb igazából a DXN-nel, hogy a gyermekeimnek egy teljesen más szintű életet tudok biztosítani. And this is the result I'm most proud of. I can guarantee my children a different kind of life. És azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy fantasztikus érzés. And I have to tell you, this is a fantastic feeling. Az utolsó diámat látjátok ebben a 6 részes startképzésben. Right now, you are seeing the last slide of this 6th video series. Ugye amikor az eredményt látjuk, akkor sokan azt képzelik, hogy hát persze nekik szerencséjük volt. When we see the results, very often we can say, they just got lucky. Yeah, ez nem így van. Ennek az eredménynek megvan az ára. Ez nem egy ajándék. It is not like that. These results have a price. This is not a gift. Nagyon-nagyon kemény munka áll mögötte. There is very, very hard work behind it. Nagyon kemény munka, rengeteg hibával, rengeteg korrekcióval. Very, very hard work with a lot of mistakes and a lot of corrections. És gyakran fájdalommal együtt. And often with a lot of pain. De biztosítatok arra, hogy összegezve mindezt megérte. Nagyon is megérte. But I can assure you that if we have to resume all this, it was really worth it. It was really very, very much worth it. Nem még megkérdezték tőlem, hogy mit csinálnék másképp. Once I was asked what I would do differently. És azt kell, hogy válaszoljam, bármennyit is gondolkodok rajta, hogy semmit nem csinálnák másképp. And I've been thinking a lot about this, but I have to say that I would not do anything differently. Az életem leghelyesebb döntése volt 12 évvel ezelőtt, hogy a DXN mellett döntöttem. The most correct decision of my life was 12 years ago when I decided to join DXN. Vállaltam a kockázatot, vállaltam a bizonytalanságot. Ezt már neked nem kell vállalnod, hiszen a cég itt van. I took the risk, I took uncertainty, which is something you don't have to take because the company now is here. És beletettem a kemény munkát, mert hittem abba, hogy ennek egyszer eredménye lesz, de azt kell, hogy mondjam, hogy ez megérte.
And I invested very hard work into it because I believed that one day I would have these results. And I have to tell you that it was very much worth it. És garantálom, hogy ez neked is megéri, de nem tudod ezt ajándékba kapni, csak a kemény, következetes, fókuszált munkának az eredményeképpen. And I can guarantee you that it is going to worth it even for you, but you cannot make it without investing your hard, concentrated work into it. Köszönöm a figyelmedet, köszönöm, hogy elkísértél engem ezen az úton, és meghallgattál ezt a 6 részes startképzés videót. Thank you very much for listening to me, for being with me, for keeping me company in this journey and listening to these 6 videos. Azt kell, hogy mondjam neked, hogy ez kizárólag akkora értéket fog képviselni számodra, amennyit használsz belőle. I have to tell you that the value of all of this is what you make of it. Viszont, hogyha használod belőle azokat a részeket, amivel azonosulni tudsz, amit tetszik, akkor te is nagyon sikeres, eredményes üzletépítő lehetsz itt a DXM-ben. But if you use the parts that you can feel like yours, that you identify yourself with, I have to tell you that you will become a very successful business builder in DXM. Köszönöm, és nagyon hálás vagyok Pálmának ezért a kiváló fordításért. Thank you, and I'm very thankful to Palma for the translation. Most véget ér ez a 6 részes sorozat, de következnek hamarosan a vezetőképző videók is. Our 6 videos of the introduction series are over, but in very shortly we will make other videos for leaders, for the leaders. Szóval tehát találkozni fogunk a következő videóban, hogy még sikeresebb vezető lehessél. So see you in the next video in order to become an even more successful leader.